Sziasztok, én Nadett vagyok. Ja, ez itt. Ja. No, meg is vagyok. Folytassuk tovább a kis küldéjeinket. Ja, hogy arra felé haladunk. Hol van ő amúgy? Jóslás terven kívül. Az melyik amúgy? Szerintem annál állunk, vagy nem? Nem. Azt hittem. Jaj. Ne. Jó. Halljátok, hogy ilyen karácsonyos? So frustrating. Mégis hangulatos a zene. You wanted to speak with me, Mother? Mother. I had hoped to speak with you alone, Natsai. Your message mentioned your concern about an unusual creature that was spotted in the woods near Hogsmeade. That could have been anything. You know what it was, Natsai. I am allowed to leave the castle. I am always careful, Mother. Careful. Officer Singer disagrees. She sent me an owl telling me that you have been trying to collect evidence of some kind against dark wizards. She berated me for not keeping a closer eye on you. And she is right. I do not want you visiting Hogsmeade for the near future. But Mother! My little gazelle, you are well-intentioned, but you must not meddle in the affairs of dangerous people. If someone had meddled in Matabeleland, Father would still be with us. I must get to class. Perhaps your friend can get you to listen to reason. Hát végfelől azt csinál, amit akar, miközben van hozzá. So frustrating. She never listens to me. She called you her little gazelle. Is that a term of endearment where you're from? It is specific to me. I am the unusual creature in Hogsmeade she mentioned. Self-transfiguration is not taught at Hogwarts, so I am gently discouraged from practicing it. However, I am an animagus, and it is in my gazelle form that I have been able to wander the Highlands rather freely until now, much to my mother's chagrin. That is how I managed to spy on Rookwood and Harlow. Were you born an Annak animagus? született. Or did you learn to become Vagy one? nem? Ez nem olyan? Animagi are not born. The process is quite elaborate. It involves holding a mandrake leaf in one's mouth for an entire month, then placing the leaf in a crystal phial so that it is imbued with moonlight, then adding one of your own hairs. And that is just the beginning. Self-transfiguration Egyszerűen is hangzott common among az enyém, students hogy at annak Wagadoo, születni kell. but Professor Weasley considers it much too dangerous to teach at Hogwarts. Hittem, hogy ők Can you choose what form your animagus will take? annak születnek, Oh no, nem pedig a person's animagus tanulható. form is determined by their personality. My mother is convinced that my form is a gazelle because I adapt well to any situation. I believe it is because I can sense danger and keep my wits about me. How does it feel to transform into an animal? Well, érdekes the lehet. first time it can be a bit unnerving. I felt a kind of searing pain and a strong double heartbeat. But it gets easier the more you do it. I no longer feel any pain, and I tanuljuk must már mi say, is meg. I find a sense of comfort in the double heartbeat. And I love being able to view the world from a different perspective. Now the nickname makes sense. What an extraordinary ability to Hát de have. most mondta, hogy It ez is. tanulható. I love transforming, but Mother is less enthusiastic about it. She says that no creature, especially one as rare as a gazelle, should be bounding about where poaching has become so prevalent. Hát ebben igaza van, elég hülye She vagy, ha ezt claims that csinálod. she has foreseen tragedy befall me in my gazelle form. But she has used her sight to control me too many times. I no longer believe it. We're making good progress. We can't quit now. I agree.
I have Csináld, never amit considered szeretnél. quitting, even for a Én nem moment. állok az utadba. You could have fled the moment you discovered that Rookwood, Sebastiannak is Harlow, hagyjuk, hogy and Randrock were after you, but you did not. azt csinálja, I amit choose ő to act szeretne. as you have. I must deal with Rookwood and Harlow, not hide from them. My mother cannot know where I am all the time. Anne is getting worse. If Sebastian? there is any chance that the relic from Slytherin's spellbook can help her, I must find it. I'm requesting your help. Jó, Meet me outside of Feldcroft, near the catacomb. talcsizzunk vele. I have some Oh! promising news Never- about the location of our Hebridean dragon friend Hello, and where Poppy. to return her you-know-what. Poppy, Meet me Poppy. in the town circle in Hogsmeade. Na jön még? Jó, Poppyval szeretnék először találkozni, mert a sárkány tojásos küldi az nekem... Beszélj Poppyval. Jó. Az valahogy úgy jobban csikizi a fantáziám. Roxmorsba is van mellékküldi, azt csak hadd nézem meg, hogy... Ja, hogy... Ja, nem figyeltem, hogy hol kell vele találkozni. Jó, zsír. Akkor menjünk. Kíváncsi vagyok, hogy mit fogunk csinálni a tojással. Visszavisszük Hogsmeade, here I come. sárkánynak, vagy... Állj, először is. Van itt egy üzlet, ahol lehetne, itt tudok eladni? Nem. A sütés. Mindjárt, Poppy! Na jó. Én ki nem igazodok. Ott állok. Ez meg. Őnála is tudok eladni. Na! Tipli az utamból, kölykök. Anyone can run a shop. Jaj, csak ne kezdjen el annyit beszélni, mint Come múltkor. in. Sorry if there's a Léci. smell. New batch of Jaj, toad jó. hide. Eladtam utoljára mindent. I'll not mind seeing you here again. Consider yourself Nem is welcome. emlékszem rá. Cső! Nem karácsonyi zene szól. Egy hirtelen azt hittem, hogy ez a How nice to see you, my young friend. rokódos. It's not like her to forget. Leültem ide egy kicsit a fődre. I didn't keep you waiting, did I? Not at all. Na, I was just at the post office. Gran told me to expect a package, but it looks as if she forgot to send it. She Oh. didn't send me an owl this week either. Perhaps she's busy with her research. What was she sending you? Only some feed she's been developing. Hát de most mondta, I hogy was nem going to küldött give it to semmit. Professor Howen for the measles. What kind of research is she doing? It varies from week to week, but it's always to do with creatures. Last week she was studying leg knots in plimpies. Mi? Mi az a plimpik? És miért tanulmányozta a lábának a csomójait? Jaj. What did you find out about the dragon you were tracking? I realized that she didn't know the poachers had her egg, so when she left Horntail Hall, she would have headed straight to her nest. I went back to the tent and tracked her flight. Öh. How do you track a dragon long after she's gone? Tree canopies, burn marks, things like that. Erre gondoltam én is, csak azt hittem, hogy valami varázslatot Well done. használt. You certainly know what you're doing. I can't be certain, Csípem ezt a but I kis have an csajt. idea of one place she may have been heading. I thought we might go and see it for ourselves. Of course. Shall we leave now? If that's all right, I want to see how she's faring if she had a collar on. And she's likely frantic about her egg. Imádom ezt a kabátot, ami rajtunk van. Annyira jól néz ki. Here we are. Te I nem do fájsz think this is amúgy? where we'll find her. The terrain's typical of where the breed would nest. I suspect it's how the poachers found her to begin with. They likely camped here and logged her patterns. Perhaps nabbed her first and then her egg. Dragons are hard enough to wrangle, let alone maternal ones. You got all of that from simply standing here?
You'd be surprised how easy it is to think like a poacher. Shall we see if she's home? We only need to return her egg. Hát neki. You're making this sound simple, but this is a dragon after all. Hebrideans can be aggressive, but they're also clever. She caught on quickly enough when you showed her how to escape the tent. She'll understand why we're here once she sees her egg. Then we can be finished with the poachers once and for all. I don't suppose you've thought about Ez keeping csak azért it, have megyek you? rá, én nem No, akarom amúgy It megtartani. belongs to her. Keeping Egyetértek. it will make me just as bad as the poachers. Teljesen egyetértek. If you're right about finding her here, how do we go about returning the egg? Her nest will likely be in the heart of her den, which she will be keeping guard over. It might also be more charred than anywhere else, I imagine. Well then, let's find our dragon and return her egg. Wonderful. If she sees us Ezt nagyon flying about, sokszor she might mondják. take it as a sign of aggression or food. We should stay on foot. Oh, and one more thing. Let's not agitate her. Goodness knows she's been through enough already. I'm ready when you are. Revelio. Nem rebeliózni akartam, hanem... És ezek tutira nem kellenek, hát akkor meg rakjuk be ezt még. Oh. Ha már rebelióztam, akkor... Ui, 35 pénz. Revelio. Na menjünk. There she is, above us. Ott She van. did make it home safely. Azt! Oh, good. It looks as if she wasn't collared like the other dragons. Hűha! Azért én tuti bekullantanék egy ekkora sárkányt látnék. Revelio. Amúgy gyönyörűek, nagyon szépen meg vannak szerencsére csinálva. Oké. Azt figyeljétek. Szegény nagyon megsérült. Poor thing must be worried sick, wondering what happened to her egg. Szegény! Köcsög emberek. Revelio. Híbennyi vér. Nem sok vér maradt a testében. Igen, ez most nem tudom mi volt. For what it's worth, she doesn't seem to have spotted us yet. Let's hope it stays that way. At least until we've done what we came to do. Vannak farkék. Ha küzdünk velük, nem lesz gond. Bombarda. Ó, nem lesz már. Jaj, mindegy, most már átváltott, de én ezt nem használom. I wonder how many they brought to capture her. At least 10 usually. Nem tudom, nekem az úgy annyira... Itt egy hulla. Forralba csatlakozol hozzánk. Tétérőre minden esetre most. Angusz. How charming. They keep in touch with each other. A legjobb beszólásai amúgy a karakternek. Itt mi van? És ilyen, és ilyen. Revelio. Okés. Na itt már szerintem kell is javítani, hogyha jól. Aha. Preparo. Fantastic. There she is again. Jajjaj! Hopp! From a distance. Itt fölemelkedtünk. De... Szép. Szépen meg van csinálva. Revelio.
azért. I wonder how good her eyesight is. I beg your pardon? I don't imagine the poachers fed her well. And from a distance, we probably look exactly like sheep to her. Hebrideans love sheep. How lucky for us. Fent valami nincs. Oké. Revelio. Watch your step. Vigyázz, szóval ért, és közben szaggatok le a szikláról. She must have been starved to pick off a grapple. Or just raring for a fight. Quiet, what was that? Jaj. Ijeszge. Halló! Én még ott sétálgattam. Hát. Szegény nagyon kapta. És ez meg fog támadni minket amúgy. Well, there's no turning back now. Hallod? Guggoljál már lefelé. Várj egy kicsit, popikám. Jöttök. Úgy látom, hogy ilyen szakaszokban lő. Whenever you're ready, I'll follow your lead. I'll draw her attention. Follow when it's safe. Itt eltalál? Revelio. Ott van, fönt van a világa. Ne álljál meg! Jó, annyira... Sőt, sem ennyire nem volt nehéz átjönni amúgy. Jaj, de ő most el is repül? Akkor nem kell szenvedni. Körül akarok nézni. Na itt. Szerintem ezt nem tudom lerombolni, mert itt van valami. Nem tudok bemenni. Jó, na! Hova repült? Akkor gondolom, hogy itt végig ilyen lesz, hogy lesznek ilyen szakaszok, amiken át kell rohanni. Meg kell majd javítani egy hidat. Jó. Watch out! It's hurt. Na, mennyit fog lőni? Egyet? Keep at it. We've just got to make it to the nest. She isn't making it easy. Na viszont most nem kezdem el összegyűjteni a cuccot, hogyha... Ha odáig eljutunk, úgyis elrepül, és van időnk. Hát ezt maradjuk annyiba, hogy nem egy nagy baszit átmenni. Ezt azért megcsinálhatták volna izgisebbre. Eléggé, nem tudom. Gyermetek megoldások vannak itt. Jó. Vízfolyóság. Fura, jobban tetszene ez a rész, hogyha azért izgalmasabb lenne. Hát az, hogy itt így pörög a zene.
Valahol lát, ott van. I don't suppose she listened to reason. I'd normally try, but we're well past that. Na várj, de hol a sárkány? Ott van. Jó. Na mennyit lő? Csak egyet megint? Hol áll? Csak Get that piócák. opening below her. We can get that. We can get to the nest. Beakadtam! Underneath her. I think we're close. Így, de gyönyörű. Revelio. Látjátok, ezt mondtam, hogy így... Tehát, hogy... Poppy még? Tehát, hogy ez most tényleg így, ennyi, azt kész. Minden kell megjavítani? Csak már így nem jelölik ki. Ah! Király. Revelio. Ja, nem tudom miért nyomtam a gambot. She's leaving. Quickly. Mert gyorsan, már rég elment. Jó, gondolom ez, hogyha itt rohanunk, mint egy állat, akkor lett volna. There's the nest. We're almost there. Oké. Okay. Még jobb cuccot se kapunk ezen Why a is every bridge területen. here broken? Now, if we just return her egg, we can hopefully make it out without too much fuss. Ja, most kellett volna megjavítani a hidat. Tessék! Látjátok, olyan kis pici a tojás. Poppy az... De úgy nincs nagyon beszarva tőle. Azt figyeljétek! Kemény a kis csaj. Mondjuk azt már láttuk, amikor legelőször nézte, hogy ott valami nem stimmel a lányjal. Nagyon jó fej, nagyon bírom. Ennyi. Ideges zihálás. De miért fújkálunk egymás szájába? That was brilliant. Ez And did pompás you see how volt. clever? She left us perfectly unharmed. Megpróbált megölni minket. Mi van? Creatures are a lot cleverer than most people Hát realize. nem próbált That's what megölni Gran minket. always says. Ja, jó, amikor odafelé The mentünk, de hát nem important thing tudta, is hogy a that we tojást survived hozzuk it, vissza. and we returned her egg. Thank you for doing this with me. Wouldn't blame you one bit if you wanted to head back to the castle and never think about dragons again. Állandó sárkányokra fogok. I was nem hoping to look értem. around for a moment, if you don't mind. Take it all in. I suppose we could catch our breath. Itt most igazából csak I annyit wonder how long she lived választottam. here, or where she'll go now. Lehet még vele I beszélgetni. can't believe any of what just happened. Still taking it all in. Ja. Hogyha No. valaki I think I'm ready to leave if you are. tényleg I am. csak végig After our sprintel, dragon rescue akkor at most Haunted vissza Hall, tudod volna I menni half összeszedni expect a to be ambushed cuccot. by poachers Tehát, hogy anytime itt I'm not in mindenképp the vissza kell castle. vele menni. Understandable. We did sabotage their fighting ring and steal a dragon egg from them. True, true. So why haven't they come after us?
It's not like them to let things lie. Ha csak... Unless... Unless what? Unless they haven't let things lie. Oh no, I can't believe I didn't see it. We need to leave. I need to send an owl. How could I have been so blind? De most akkor itt vele még nem. 6/32 mellé küldik. Ez mi volt? Revelio. Itt mi történt? Ja. Itt nem voltam még bent. Hát nagyon úgy tűnik. Revelio. Ott egy zsák. Néni, csokolom, itt viszem a cuccát, kösz. Ne, de én itt mintha... Hol van? Oh. De az... Ki van nyitva. Jó. Na, hadd adjam el a cuccom. Nem akarok visszamenni az állatos boltba. You're back! Nice to see you again. Semmi nem volt jobb, hogyha jól emlékszem, de azért itt még rálesek. Mondjuk csak zöld meg kék cuccok. Okés. Thanks for stopping by. Hope to see you again. Itt nem látok mellékküld. Itt világtérképen van, viszont elvileg. Hát, ja, lehet, hogy ezt jelzi. Ez mi? Ez a Sebastian? Igen. Ennyi, erre meg még nem voltunk le. Akkor ő a kövi. Úgyhogy utazunk át ide. Looks rather dark in there. Never stopped me before. Most figyeljétek, mennyien vannak ott. You're here. Good. Itt vagyok. Sebastian, that relic you mentioned. I believe one of Slytherin's students stumbled upon the relic during an assignment to study sarcophagi in this catacomb. From what I read in a report by the student, they weren't permitted to take it with them, so I must assume it's still here. As I mentioned earlier, this relic grants its holder the power to reverse dark magic curses. If it's in this catacomb, I have to find it. For Anne. I need to see her. Okay. I'd be interested to know what else the student discovered. Have a look. Unfortunately, there's no name on it, but I suspect if it was important enough for Slytherin to stash in his spellbook, it's worthy of further study. Yeah. I'm ready to explore the catacomb. Perhaps we can visit Anne when we've finished. Perfect. By the way, Ominous has been asking about you. You didn't tell him what we were doing, did you? I didn't. I promise. Good. Vagy ez még Ominous would be livid if he knew what we were about to do. Diákbeszámolók, az végzett feladat, mert és tanulni, de belefutottam már másba is.
Igen. Fedeztem fel egy furcsa alakú relikviát azonon. Aha. I'll be interested to compare what lies inside to what I've read about this catacomb. De akkor most ide kell menni, nem? Jó. Csak annyira elindult hirtelen a másik irányba Sebastian, hogy azt hittem, hogy arra megyünk majd. Találd meg a relikviát. Sure, that foul smell is the scent of success. Try not to lose your nerve just yet. Itt aztán jó sok minden lesz. Na. Repíts! Jaj, de most csak ezt a... Jó. Nem fog teljesülni egy kihívásunk. De milyen levi... Nem á! Öj. At least now we know we're not alone in here. Perhaps that was it. The rest of the tomb will be insect-free. Yeah, spiders aren't insects. Don't start. Accio! We're here for a reason. Revelio! I'd say opening them all is Akkor justified. mondhatnám, hogy... Indokolt. Ez mondhatna egy láda, úgyhogy... Accio! Wingardium Leviosa! This room is tall. Bombarda! Várjunk, vagy mely? Confringo! Hát akkor... De... Amúgy mi történik közben? Finding a chest in an Nagy inconspicuous természetes lock. terep, és Brilliant. egy nagy fa van Revelio. képen. Oké. Aztán húztam még ki, de ott csak paukok vannak. Úgy. Ne menjünk tovább. Revelio! Azt hittem ki van gyulladva szegény egérke, de csak a... Találj el egy lángoló pókot. Confringo! Potato! Jó. Revelio! We've rid the world of another spider. I shall sleep better tonight. Depulso! Confringo! Depulso! Ja, nem depulzók, beszéljetek. Ő is gyújtja fel amúgy a cuccokat, ahol, mikor én is elkezdem. Na, merre kell menni? Nem írja? Revelio! Állj. Hoppá! Ó, menjünk erre, mert ez ilyen kinyithatós Watch your volt. step! I nearly slipped there. Ijeszgetsz. Csak nem csúszunk el. Gyújts vele egy vadászpókot, amikor éppen támadni. Mit? Mérges szökellő. Confringo! Ez is mérges szökellő. Szerintem megölte Sebastian. Á, ott a vadász. Oké. All this grass. Jó. It no longer feels like a tomb. I've read 17 about per catacombs that 32 underwent most a ravages and ran into problems. Confringo! Often cave-ins. And kihívás. then we're abandoned. Exactly. We'll be fine, though. Persze. Mi vagyunk a főszereplők, Sebastian, ne izgulj, mi rendben leszünk. Revelio! Na. Jó van, szerencsére jó felé jöttünk először. Jöhet ez.
Now this is the sort of great room I want to be buried in. Surrounded by grandeur. Grandeur and then some. Even an altar with a pile of bones. Lovely. Bones outside a sarcophagus. Seems odd. Revelio. We've made it this far, but clearly we have more to do. Nem szabadna ennyire elkószálni. Accio. Ez mi volt? I need to find a safe way across. Bombarda. Accio. Revelio. Nem Lumos. tudom. Szerintem itt nem tudunk fölmászni. Accio. Meghalok! Úgy nézem, hogy erre még mintha... Ez itt van. Lumos. Confringo. Nem lehet itt tüzet gyújtani. Fura. Hogy nincs valami fákja. Tehát nem tudok. Biztos akkor Sebastiannal kell majd erre jönni. Revelio. Mert szerintem a túloldalon nem tudok kimászni. Látjátok, ott azok mögött csontok vannak. Gondolom, azt fel kell építeni ide ezt a hidat. Confringo. Sokszor megküldöm. Semmi haszna. De? Sikerült. Confringo. Azaz. Nem tudom, hogy ezt így kellett volna megcsinálni. Rickety bone bridge complete. Revelio. Nem tudom, hogy itt most eltöröm ezzel a játékot, hogy én teljesen más irányba megyek. Először körbe akarok nézni. Accio. Dekorált díszálvány. Nagyon csúnya. Nem kell körbe visszamenni. Revelio. Jó, azon a részen meg vagyunk. Valamit ott kell csinálni, azért kezdtem el ugye körbenézelődni. Szeretem előbb azt, hogy körbe lessek. Ezen a csontos ajtó, bizony. Viszont itt be tudunk menni. We're in the tomb. Hallottad ezt? Nem, mert éppen rombolok. Revelio. Accio. Hoppá, itt is vannak csontok. Hova vigyem? Hozzuk ide, a csontos ajtóhoz. Revelio. Oké. Jó, onnan föntről jöttünk. There's something here by the altar. Mi ez? Ostoba módon megemlítve a jelentésében.
Ah. What did you find? Accio. El kellene most neki mondanunk? Wingardium Leviosa. Egy pillanat, Sebastian. Szerintem nem nyílt még ki. Előbb beszélgessünk Looks vele. like part of a student's diary. It mentions plans to return for the relic and conjuring barricades using bones. Of course. The student's summary referenced a space beyond the Great Room, which means this can't be a dead end. Let's divide and conquer. You work on sorting out the bone barricades, I'll look around and see what we missed. Hold on to that diary entry. There may be more to it. It does mention something else. It says their next assignment was learning the Imperius Curse. Really? Interesting. We need to focus on moving beyond this room. But let me think for a moment. Gyanús ez a gyerek, ennek állandóan Do you think the pages were left gondolkodnia here on kell egy purpose? picikét. Slytherin mentioned a student who excelled in charms and always carried a satchel stuffed full of notes. They might have been left on purpose, or the student may have simply dropped them. Of course. I'll start to search for those barricades. Brilliant. There's more to this. Hát ezt ide. Bones stacked oddly on either side of this archway. Leave no stone unturned. Or in this case, no bone. You've done it! I knew we'd get through. Meg! I felt it in my bones. Nice. Csontjaiba érzi. Before we trudge on further, I've just realized something. Revelio. Hoppá. The student's diary mentions the Imperius Curse. I wouldn't be surprised if we're going to need it here. It's an unforgivable, but useful when you're outnumbered. Places the victim completely under the caster's control. So, if you'd like to learn Imperio, I can teach you. Az összes átkot tudja. Honnan Where ismered? did you learn the Imperius Curse? I taught myself. Don't tell Ominous that I've told you. It's not exactly something I can brag about, but it may come in handy. I think you ought to know it. Nyilván megtanulom. Shouldn't I know more about what the curse entails? Remember the blasting curse? Same idea, except when it comes to unforgivable curses, your intention has to be clear. You have to mean it. Oké. Igen, szeretném megtanulni. Nem. Ki nem szeretné? Nem már. It's probably Nyilván. wise to know the spell. I couldn't agree more. A spell that could save your life shouldn't be unforgivable. You have a lot at stake. You have an ability that evidently no one's seen for centuries. Focus your wand movement. Koncentrálj. It's not an easy spell to master. Én elindulok. Hui. Jaj. Jó. Here we go. Something troubling ahead. Be on your guard. Okés. Most azok annyira nem is kellettek, úgyhogy itt melyiket használom? Ezt. Jó. Na próbáljuk ki. És történt valami? Felgyulladt közben. Az biztos nem én voltam. Áú. Rád belerúgtam. Confringo. Revelio. Igen. Confringo. Hát ez nem gyulladt fel. Another barricade. Basszus, Considering pont how erre well kell you did on the jönni. last one, this should be a cinch. How gracious of you. I tried. Ezt figyeljétek, hogy ott mekkora pókló. De mi volt ez a...
This looks different than what we faced before. Now we're also dealing with rune symbols. Támadja! De király! Hát akkor, hogy teljesen átállnak. Vagy hát gondolom majd ez elmúlik. Never knew spiders could make such a mess. Revelio. Bit dramatic, isn't it? Appears some of these stone tablets have 2 rune symbols. That has to mean Mik something. ezek a piros csíkok, amúgy látjátok? Valami be van állva. Jó, erre nem lehet menni. Röpködnek még a testrészek. Itt mi van? Revelio. This catacomb has suffered decay, just as the student's summary described. I doubt anyone's been here in quite some Egy time. kérdőjeles aranyszapet. Te hallod? Engedjék ki. Confringo. Accio. Miért kapunk ennyi healt? Amúgy. Remélem lesz valami nagy Perhaps we fight. take the handles in the order of the symbols on the tablets. Bombarda. Nem bombarda. Confringo. Jó, na. Ami nagyon fontos. Ezzel gyújtogatok, ugye? Ezt átrakom ide. Bombárdát. Átrakom ide. Azt meg ide, ja. Na! Ez miért nem? Elfelejtett eltűnni, de már nincs ott. Jó, én úgy érzem, hogy ezen a részen teljesen körülnéztünk. Arra kell menni. Ezt nem lehet. Confringo. Jó. Perhaps we need to pull the handles in the Én order nem of the symbols on látok the tablets. mást. Ja, hogy ez egy ajtó. És meg kell húzni ezt. Na most... Nem látom. Mit kell meghúzni? A kört. De nem ezt a kört. Ezt. És That akkor works. most... Keep going. De... Hova tegyem ezt is így az ajtó köré? Meg akkor ezt is. Ó, arra kéne figyelni. Nem azt nyitjuk ki, ahol csont van akkor. Először. Itt volt még ajtó? Van. Ez. És itt azt hiszem az utolsó volt. Oké, és akkor... Hol a csont? Annál. Hogy akkor... Az?
Accio. Na és... Jó, hogy itt nincs... de ciki. Azt... Hogy valami rámugorjon. You are head and shoulders above these bones. Nicely done. Kösz. Revelio. I see why Slytherin's student was so entranced with this place. Győzd le a pókokat. Amúgy ott maradt egy csomó cucc. Jó. Átvár... már megint ez a... Melyiket aztán mondja. Oké. That spell got my attention. Stupid one. Ez mindig nagyon durva, hogy agyon tapossa. Arrest on momentum. For a moment there I thought that it'd never end. Revelio. 20/32 a pálca párbaj kihívásos téma. Ez durva, hogy még egy csomó ideig amúgy itt marad az átok. Ott egy csomó mindent nem szedtem össze, az hon volt. Confringo. Milyen vörös most a haja, láttátok, hogy égett a tűz? Revelio. Dead end. Lovely. All that for nothing. Hold on. Ott van Don't egy give csomó up yet. papír. Accio. Revelio. Ó, 25 darab főzet lehet csak nálunk. Na nézzük. Relik elkezdhetőségek. Sebastian! The relic! Look! Ott van. Could it be? The note and rendition of the relic. It matches. This must be where the student left the relic. I can't believe it. After all this, it lines up. We've really found it. Meg. What do you suppose is meant by the dark sacrifice required to realize the relic's potential? I have no idea. But we're here for the relic. Nekem. I'm willing to ignore what the journal entry says. We're taking the relic. Agreed. This is meant to be. Ezért For Anne's sake, jöttünk, I'm basszus. taking it. Let's get to Feldcroft. I must keep this relic secret. Especially from my uncle. Revelio. Hagyd el. De nézzétek, ott maradt egy csomó minden. Ez hol van? Ominous. Ominous. The sounds we kept hearing. It was you. You gave me no choice. I had to follow you. Basszus! Sebastian, please, leave the relic alone. We can find another way to help Anne. I'm sorry, Ominous, but I'm taking it. No, you're not. If you won't put it back, then I will. Hold on, both of you. Sebastian, please, take a step back. Fine. But Ominous knows I won't step back from a fight. Can't believe this. Nekünk kell meggyőzni. How much did you hear? Everything. Mindent. I heard you encourage Sebastian to take the relic. Sebastian's done his research. He knows what he's doing.
Sebastian makes things így sound easy biztosan when they could be megnehezítettem a impossible dolgom. or dangerous. We need to stop him. And if nothing will change his mind? Something has to. I need your help. De attól, hogy beszélünk, rendben. Szerintem itt mondjuk azt, hogy rendben, beszéljünk Sebastiannal. Nehogy valami baj legyen, hogy az... Jó. You're right. This seems far riskier than Sebastian realizes. Good. We're agreed. We don't allow him to leave here with the relic. I do think we should talk to him, but I fear we won't stop him from taking the relic. What are you suggesting? I'm No, suggesting igen. we negotiate. We allow Sebastian to leave with the relic Igen. under one condition. After this, no more. I feel that's what we agreed to in the scriptorium. I'm being taken for a fool. You're not ominous. This may be the only way to keep your friendship intact. Let's trust him to know what's best. Fine. If I trust him on this, I'm trusting you too. Ugh. The dark arts seem harmless until it's too late. Aha. Go then. Leave with the relic. I'll not say a word more. I hope I don't regret this. Sebastian, we're ready. What is it? I haven't changed my mind. Revelio. Ominous has. Let's go. What? De látjátok Ominous. ott? I'll explain on the way. Come on. Ott van egy csomó cucc. De itt nem tudok átmenni. Revelio. Nem értem, hol van. Mindegy, húzzunk innen. Honnan jöttünk innen? Well, what happened back there? Ominous and I found a compromise. Ominous simply needs a moment with you to change his mind. Is that it? I told him we ought to give you this chance. That the relic is too important to ignore. There has to be more to it than that. Nem jó felé jövök. Tell me. We agreed on what was needed, Sebastian. You have my word. Nagyon ügyesen tudom. I never wanted to keep all this from Ominous. He just Mégis doesn't eltitkoltál. understand. And I didn't want to worry him all over again. Ja. As we were leaving, Ominous wouldn't even acknowledge me. That's not like him. He was troubled, Sebastian. Even though we agreed to it all, it's been a lot to take in. I thought he understood. He knew we couldn't give up. All of this is too important. For Anne. De most itt... Sebastiannal megyek még, ha nem is tudok repülni meg semmi. Ajaj! Füstöl a falu. When we get to Feldcroft, I'd rather Anne not know what had to be done to get this relic. She thinks like Ominous. It'd only upset her. De... Vagy csak a házak kémények? Nem gyújtották fel a falut, ugye? Oh no, this isn't good. What is it? Smoke, over there, by the hamlet. Feldcroft's in trouble. They're under attack. Ne. Who do you think you are? Védekeztem, te majom! Get this over with. Rubber and white. Ne
dolog ám hátba támadni. Ajaj. Ott Jókú, az mi volt? 32? Remélem megértitek, hogy most nem a harci kihívásokkal fogok foglalkozni. Megint mögöttem van. Gyere, Sebastian, itt vannak! De most ezt nem mondjátok komolyan, hogy a madár ijesztőt. Hol van? Szerintem Sebastian elintéz. Oh no! Ajaj. Boy! What have you done? Saved my sister. With an unforgivable curse. Túlzásba estél, Sebastian, most ezt tehát így kivelesztetted a tesód előtt. You've gone too far, Sebastian. Stay away from her. From all of us. Basszus, fájdalmas sírás, szegényem! What did my uncle expect me to do? The Imperious Mi curse saved hátralökni? Anne's life. That goblin was going to kill her. De... Ha most azt mondom, hogy talán rossz választás volt, lemerem fogadni. Hogy akkor totál be fog sértődni. Helyesen tette, hogy megmentette. Nyilván. De hogy miért ezt látta a legjobb megoldásnak, hogy én nem is értem. Tehát miért nem fogyasztotta meg? Bármi. Nem. Helyesen cselekedtél. Nem akarom. Félek, hogy valamit ott félreért. He cannot banish me from my own home. From my sister. It might be best to let him calm down a while. May I speak to him? Perhaps I can help to ease the tension a bit. You may be right. Very well. Probably best if I get away from here for a while. Yeah. I'll head back to Hogwarts. Nem tudom, nekem ez azért... Revelio. Érdekes választás volt. Reparo. Nem? Ne azt a rohadt... Nézzétek meg állandóan ezt a hülye madár ijesztőt. Revelio. Cseszteti. Ennyi? Gyanús ez a madárijesztő nekem. Na jó, nem nagyon látok itt több monyót, hogy elszórtak volna. Ah!